Szia, Szmöre! Az Én tévétől vagyunk, szeretnénk föltenni a 7 kör kérdését neked, hogyha ezt lehet. Nem... Lehetne? Na. Szóval azt szeretnénk tőled kérdezni, Szmöre, hogy miért van ilyen undorító, mocskos, kültelki pofád? Dögölj meg. Értem, szóval dögöljek meg. Szmöre, bővebben? Nem tudom, hogy azt a gülüszemű, neandervölgyi, undorító, gusztustalan, lehány, gusztustalan, tetves, büdös, rohadt, kültelki, lepusztult, bumburmányos. Még veszed? Szia, Szabolcs! Nem. Na. Mondd még egyszer mikrofonba. Azt mondtam, hogy nem vettelek észre. Hás, bújj el a kamerával. Bújj már el a fotel mögé. A fotel mögé. Na. Szia, Szabolcs! Csak Miklós. azt szeretném kérdezni, Szabolcs, hogy miért van ilyen undorító, mocskos, kültelki pofád? Tudod, ez a 7 kör kérdése. Igen, hallottam már róla. Most kérdésre szeretnék válaszolni. He? Nem akarsz elmenni a francba és hagyni engem békén? De, kösz a riportot. Szia, szeretnénk kérdezni, Rómeó, ne menj el! De azt szeretném kérdezni, hogy Rómeó, hogy miért van ilyen undorító, mocskos, kültelki pofád? Nem is megy a kamera. Rómeó. Látom, hogy nem megy, nem világít a gomb. Lehet, hogy nem menj el, csak válaszolja legalább. Nem? Ne ugye ez semmiféle, szóval nehogy azt, hogy problémánk van vele, csak úgy szeretnénk föltenni, ezt már többeknek föltettük. A lényeg az, hogy mondd, miért van neked ilyen undorító, mocskos, kültelki pofád? Ez jó, azt nem kaptam ilyen sértést senkitől. Bocs, tényleg nem akartunk megmondani. A lényeg az, már föltettük a Szmörének is, és ő elküldött minket. Mondjál valami csúnyát, te is létszi, hogy még kompromitálni lehessen vele. Nem mondok rondát, inkább azt szeretném megkérdezni, hogy ez miért gondolod így. Nem gondoltam így, eszembe sem jutott. Nem így gondoltam, csak azt mondta a Hás, hogy tőled kérdezzük meg. Értem, azt vártatok, hogy rondát mondok, igaz? És mondjam. Igen, na mindegy. Veszed? Rómeó! Nem egy... Na, ez. Menjetek a... Na mindegy. Nem láttatok elrevétlenül rossz arcokat? De múltkor láttam a Rómeót. Egy Rómeót, ez a Rómeó. Ez a Rómeó. Nem, hogy figyelj, hogy Rómeó vagy, ha nem az, akkor vedd semmisnek, de ha Rómeó vagy, akkor csak azt szeretném kérdezni, miért van ilyen undorító, mocskos, kültelki pofád? De nem a Rómeó vagy? Mondta a Rómeó, hogy ezt kérdezték tőle. Tényleg? Persze. Szia, Paca! Szervusz, Miklós. Szeretnénk föltenni neked a 7 kör kérdését, ha lehetne. Igen. De mondd, Paca, miért van neked ilyen undorító, mocskos, kültelki pofád? Mert a Politechnikumba járok. Hova jársz? Politechnikumba, Miklós. Ja, és itt mindenkinek rossz arca van. Kiválogatták, Miklós, kiválogatták. Figyelj, nekem is. Neked? Miklós, itt mindenkinek az van. Igen, én pont ide akartunk kiukadni, hogy alapvetően mindenki undorító és mocskos. Igen. És nem csak a Politechnikum. Kivéve Holgából, mert az Isten szószólója. Figyelj, ezt le fogjuk vetíteni nyilvánosan. Írnöke. Jó, profétája. Engem úgyis kirúgnak. Téged úgyis kirúgnak? Akkor mondd még egy kicsit. Mit? Hát beszélj még egy-két emberről. Holgából a második Krisztus. Fád. Válaszolhatok egyenesen és nyíltan? Igen. Akkor egy kérdésre válaszolnék. Mondd, Miklós, miért vagy te ilyen hidegbeteg és primitív? Csak ne... Meg akartam fogni a helyzetet. Ja, jó. Csak megijedtem. Jó. Mondd, ezt sokáig csináltok, hogy minden riportalanyt megsértelek először? Nem, ez... A mi riport... És nekem szól? Nem. Köszönöm, Miklós. Figyelj, nálunk nem megsértjük nem, ez egy kérdés volt, ez nem sértés volt. Látszik, hogy külteleki vagyok? Igen. Megyek, megformálom magam. Na jó. Most szeretnénk föltenni a 7 kör kérdését Kis Balázsnak. Veszélyes művelet, de megkockáztatjuk. Szia, Kis Balázs! Szeretnénk föltenni neked a 7 kör kérdését. Figyelj! Na, jó, takard az arcodnál, de a lényeg az, hogy mondd, Kis Balázs, miért van neked ilyen undorító, mocskos, kültelki pofád? Na.
Figyelj, ne, tényleg válaszoljál, nem akartunk megsérteni. Figyelj, na, Kis Balázs, csak válaszoljál, és hogy nem... Na. Ennyi az egész, most mondjál, válaszoljál. Igen. Meggyőződés, hogy nem akar válaszolni. Gyere, roham, elkapjuk. Gyere, fedez, paca, fedez. Elkapjuk, elkapjuk. Paca, kerülj elébe. Kerülj elé. Kerülj elé. Ott van. Elkapta. Ott a mocsok. Ott a mocsok. Vernek. Megverjük. Vernek. Verd bele a fejét a falba. Na. Na most válaszolsz? Jól van, bal. Ezt kivágjuk. Azt akarod, hogy beverjem a pofádat? Marching in, oh, when it says go, marching in, all out how good, hear that number, oh, when it says go, marching in, yeah, when the sun, it goes to shine, yeah, when the sun, it goes to shine, all out how good, go, hear that number, oh, when the sun, it goes to shine, yeah. Hölgyeim és uraim, önök az Én TV első és egyben utolsó adását látták. Ezúton szeretnék köszönetet mondani Peternek a szemüvegért és a feliratért. Barbinak, Sebő Ferinek, Julius Cézárnak, Szabolcsnak, Rooseveltnek, második Ramszesznek, Merlinnek a nagy varázslónak, a Gonyás néninek, a büfés néninek, a takarító néniknek, akitől nem kaptunk felmosorongyot, a takarító néniktől, akitől kaptunk felmosorongyot, az informatikusoknak a rongyért, és még sokan más. Használtak lettünk drágán, használt a szerelmünk, használt a bánatunk, használt lett mindenünk. használt a házunk, a kertünk, meg az ideg rendszerünk. Használt a szemünk, használt a szánk, használt az orrunk és fülünk. Használt a nézünk és elhasznált, hangokat adunk és veszünk. Használt a lábunk között a tér és a remény. Pedig valamikor vadonatújak voltunk mindannyian.
Begörcsölünk lassan, és ezt nem tudjuk kiheverni.